Tudod mit? Ki megkapta az pizzát. Hol az egész? Ja! Sőt, mikrofonon is tudni, hogy halló, lájmény, lájmény. Régo. Megkapod pizzát? Azt mondja nem. Ha jönni kusztát, ne induljátok! Nem a kérdésem mi? Még üres, ki a régos toalett, és toalett. Mindig egy kalapon máskor csalni. Tényleg, én mindig ott már gondolok, hogy álltam, annak már minden. Én nem tudok egy kibújni. Ezt a szarba ne vágjál már, jó? Hát voltál, hogy sem mondani. Úgy hiszem, hogy kamerát. Nem. Kamerát. SMS-t. Ja? Akkor hogy meg megmutatkozzak ezt a telefonról. Hey, Móri! Móri! Móri-ka! Jöjjön! Nem, de rendesen pizzát nem hozták be. Nem úgy volt. Meg ez a más nem. Nagyon helyes. Jó, hogy nem hozták. Tényleg, hol van a beálltalani, aki nem jön? Kik? Beálltalani. Őt is rendeljük? Egy perc, én örülne neki hallott. Na most már közidős nem.